Ugyanez van a depressziónál is. A gyógyszer önmagában nem oldja meg a problémát, hanem segít, hogy élhetőbb legyen az élet, azért, hogy legyen motivációja, és ereje foglalkozni a mély fájdalmával, veszteségélménnyel, amit kapott az anyjától vagy az apjától, és ezek nagyon súlyos történetek, ehhez kell motiváció, énerő, lehetőség. Tudod, az érmének is két oldala van, csak felett nincs, csak szeretném, hogy a te azt, amit ér. Tudod, az érmének is két oldala van, csak felett nincs, szeretném, hogy a te azt, amit ér. Hogy milyen csar és bátor nélkül felnőni, annyit kérek, hogy lássad a szememben a cél. Tudod, az érmének is két oldala van, ja. Tudod, az érmének is két oldala van, ja. Tudom, hogy merengsz, tudom, hogy felez, de értsd meg, hogy nincsen még vége. Látom, hogy csepeg a vérem, és látom, hogy nincs elfővem. Értem, hogy beseg a vérem, és látom, hogy nincsen már fényem. És látom, hogy itt hagytál, és itt hagytál te is a bőjben. Tudod, az érmének is két oldala van, csak feled nincs, csak szeretném, hogy eltér azt, amit én. Tudod, az érmének is két oldala van, csak feled nincs, csak szeretném, hogy eltér azt, amit én. Tudod, az érmének is két oldala van, ja. Csak annyi, hogy lássad a szememben a cél. Tudod, az érmének is két oldala van, ja. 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 Tudod, az érmének is, tudod, az érmének is, tudod, az érmének is mindig két oldala van, ja. Mert felednék, de tepernék, de nem tudnám, hogy meddig bírom. Egyedül már nem bírom, a szívem szana szétszakadt. Nem tudom, hogy hogyan kell már élni, elfelejtettem baby miattad, mert szana szétszaggattad az életemet, amit elfeledtem már rég-rég. Körbe-körbe futottam, de itt vagyok a végén, és tudom, nem lesz ugyanolyan semmi, mint régen. De egy valamit tudnod kell neked is, baby. Füvezni is azért kezdtem, ne legyek szana szét. Ha elfogyott, nem marad más, csak a maradék. Az alkohol, a bia rossz útra vittek. Nem tudom, hogy mit csináljak itt bennem. Remegek, meg feledek, meg teperek, eleget gyerekek. Nem látom a szemeket, megtanultam az értékrendben becsülni magamért. Nem tudom, hogy miért vagyok ennyire szana szét. Tudod, az érmének is két oldala van, ja. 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 Ja, csak két oldala van. Csak két oldala van. Aki nem rendezi a saját magában lévő hozzáállását az élet szereplőihez, ugye apu, anyu, testvérek, stb. Az, vagy a exek, még jobb, vagy a főnökök, vagy akármi, mindig akkor haragszik meg. Igen, akkor az biztos, hogy maga alatt vág.